A 6. század közepén hatalmas birodalom keletkezett. Ez a birodalom Örökill néven vonult be a történelembe. Győzhetetlen serege legyőzte kora leghatalmasabb birodalmait. Azok az emberek, akik létrehozták ezt a birodalmat, eltűntek, és sok nép számára hagyták el nevüket, akik egyáltalán nem leszármazottaik. Ezt a birodalmat egy olyan nemzet hozta létre, amely Isengardként vonult be a történelembe. Magukról írnak. A világ négy oldalon tele volt ellenségekkel. Aztán Buminkagan és Istemikagan háborúba lépett mindenki ellen, aki meghódítani akart minket. Bátor és bölcs kagánok vezettek minket, az egész elit és az egész nép rendet tartott és erősítette élt. Akiket szavakkal és kardokkal legyőztünk, azokat etettük és szerveztük. És adtunk nekik lovakat. Mindenkinek szabadságot adtunk. Így hoztuk létre az összes nép unióját. Mind a négy sarok. Stanislav Petrovics Gurcsány szinológus tanulmánya szerint a kínaiak szakhai népnek nevezték őket. Ezek az emberek részt vettek a vas feldolgozásában. Mestereik voltak mesterségüknek. Az avar hadsereg átlépte a határt és elfoglalta Szó lakosságát. A sohelyak adófizetésre kényszerültek. Megkezdődött az erős ellenséges háború előkészítése. Az év 551. Sokhe meghódította az altáji törzseket és népeket. Megalakult az altáji népek türk nevű uniója. Év 552. Kagan Bumin nehéz lovassága az avar kaganate központjába költözött. A háború megkezdődött. Az avar sereget legyőzték, és Anu önmaga is öngyilkos lett. Az avarok egy része Kínába menekül, de a kínaiak átadják őket Buminnak. Néhány avar nyugatra fut. Mirader Protektor bizánci történész írta. A török hadsereg parancsnoka azt mondta, hogy az avarok nem madarak, nem fognak elrepülni a kardunk elől. Először elpusztítjuk Heftalot. Ezt követően elpusztítjuk az avarokat, és érezni fogják kardjaink erejét. Az avarok komolyan vették fenyegetését, és úgy döntöttek, hogy elmenekülnek. Az avarok legyőzték a kazárok és ujgurok seregét. Aztán megtámadják Azovot és a szlávokat, és meghódítják őket. Aztán északról átkelve a Kárpátokon megtámadják Galliát és Terjungiát. Aztán a frankok legyőzése után elfogták Sigibert királyt. Megverik a Gepida sereget és meghódítják Pannóniát. Létrejött egy új avar kaganate, amely további 200 évig létezett. 556. év. Háború Togon állammal. Sudong városát, Togon fővárosát meghódították. A kaganátus és Irán katonai szövetségre lépett Eftalan ellen. Maga Eftalan császára, Gatfar provokálta a háborút. Megparancsolta, hogy ölje meg az Eftalid régión keresztül Iránba küldött kaganate követeit. Anusírban Seáinsa Kosrov serege megtámadta a heftalitákat. Az iráni csapatok megtámadták Heftalite területét. És gyorsan előre nyomultak és elfoglalták Tokarisztánt. Aztán a kaganate csapatai támadni kezdtek. Gyorsan a Heftal régióban találták magukat és elfogták Csesot, a modern Üzbegisztán régióját. Ezután Nefiben legyőzték Heftal nagy seregét. Aztán elfogják Szamarkandot és Buharat. Az utolsó karsi csatában a heftaliták ismét vereséget szenvedtek. A dzsíftaliták eltávolítják császárukat Gatfar trónjáról és megválasztják Fagonisot. Fagonis megpróbált békét kötni Iránnal a kaganate ellen. De a hefatlániak vereséget szenvedtek.
a kaganátus és Irán megosztotta Heftal államot. A kaganátus mindig megpróbálta átvenni az irányítást a teljes Sejemút felett. A heftaliták bukása után Irán maradt az egyetlen akadály a Bizánccal folytatott kereskedelemben. 567 év. Kaganate csapatai átkelnek a Volgán és betörnek a Kaukázusba. Építsen egy északi kereskedelmi utat Irán megkerülésével. Útközben a szabirok, kazárok és utigorok engedelmeskedtek. 568 éves. A kaganátus katonai szövetségre lép a bizánci birodalommal Irán ellen. Jövőre pedig a nehéz lovasság megszállja Iránt és elfoglalja alanyát. A császár nem mert második frontot nyitni, ezért a kaganate békét kötött Iránnal. Irán megígérte, hogy 40 ezer aranydinárt fizet évente. 572 év. Mukan Kagan meghal. Testvére, Tebó Kagan trónra lép. 576 év. Istami Bagatúr meghal. A nyugati területek meghódítása és a sikeres diplomácia az ő érdeme és kiváló parancsnok, aki nem ismerte a vereséget az akkori leghatalmasabb birodalmak elleni állandó harcban. A kaganate csapatai betörnek a Krímbe, majd elfoglalják Lazikát, ez a modern Grúzia területe. A nyugati harcok során Kína jelentősen megerősödött. És nem volt hajlandó tisztelegni. Az év 601. Kaganate csapatai megtámadják Kínát, és Sanyangban elpusztítják a kínai hadsereget. A telet törzsek fellázadnak. A kaganátot két részre osztották. Nyugat-kaganát és kelet-kaganátus. Csuluú Kagan a keleti kaganate trónjára lép. Megpróbálta gyengíteni a növekvő Kínát. A keleti kaganében megalakult a kínai Szvi kormány. A tanácsadók azt javasolták, hogy a Kagan béküljön meg Kínával. De a Kagan fő feladata Kína destabilizálása volt. A Kaukázusban Kolbon Darkhan parancsnok Derbenten keresztül 3000 katonás sereggel támadta meg Transzkéjukáziát. És legyőzte a Farrukhan Sarvaraz 10000 katonából álló híres perzsa sereget. Ezt a csatát Mósz Kalankatui örmény történész írja le az albánok történetében. Minden Transzkéjukázsia felszabadult Iránból. A nyugat kaganátusban nagyon kevés harcos volt az Ajain klánból, akik parancsnokukkal együtt meghódították a nyugati területeket. Sokan meghaltak a harcokban. Néhányan a parancsnok halála után visszatértek a keleti kaganébe. De a nyugati kaganate sok népe támogatta azokat, akik a nyugati kageneben található Ajain nemzetségből maradtak. Az Ajain nemzetség idején béke uralkodott minden nép között, és virágzott a kereskedelem. A szogdi kereskedők meggazdagodtak, és nem akartak hatalomváltást. És teljes mértékben támogatták az Ajain klánt. A leghűségesebbek az Ajain nemzetséghez a Dulu és a Nushibi törzsek voltak. Az ujgurok, Beirku és Hitan fellázadtak. Kína oldalára mentek. 630. év. A kelet-kaganate csapatai vereséget szenvedtek a Kínával folytatott háborúban. A keleti kaganét megszűnt. A keleti kaganét 80 ezer kínaiát elfogta a kínai hadsereg és Kínába küldte. Az Ajain klán maradványait és családjaikat Kínába szállítják. Kínában jó feltételeket biztosítottak számukra, magas pozíciókat kaptak. 50 éve élnek Kínában.
magukról írnak. Népemhez és uralkodóimhoz fordulok. Olyan nemzet voltam, amely sokakat meghódított. Összefogtuk az összes népet. Mind a négy sarok. És mivé váltam most? Volt egy kaganom. Hol van a mi kakhánunk? Akinek minden erőmet odaadom. Hatszáznyolcvanegyedik év. A nagy harcosok unokái fellázadtak Kína ellen. Kutluk Kagán lett. Ilter is Kagan nevet kapta. Kínában polgárháború tört ki. Ezt írja Bilge, Ilter is Kagan fia erről a felkelésről. Eleinte 17 bátor harcos volt apámmal. A bátrak segítségükre siettek a hegyekben. És mind olyanok voltak, mint a farkasok, és ellenségeik olyanok, mint a juhok. És bátran harcoltak. És összehozta őket. Mindenkit apám ihletett. Visszaadta a lázadók becsületét és dicsőségét. És 700 bátor harcos gyűlt össze. Es ide Juan Chen börtönbe került. 2 évvel ezen események előtt felkelést vezetett Kína ellen. Ezt a felkelést a császári erők elnyomták. Megkérte a császárt, hogy engedje szabadon a börtönből és harcoljon Ilter is Kagannal. A császár kiszabadította és megparancsolta, hogy harcoljon Ilter is Kagannal. És magas pozíciót ígért. Összeszedett egy sereget, és Ilter is Kagan ellen vonult. De ahelyett, hogy harcolt volna a háborúval, csatlakozott Ilter is Kaganhoz. 683. év. Kína egész északi része a hadműveletek színterévé vált. A lázadók megtámadták Wingzut és Lancsut. Lancsu kormányzót, Wingzu kormányzót és Wang Demeo kormányzót kivégezték. Ugyanebben az évben a lázadók megtámadták Gaichuót. Hang Kainzhit, a kínai megszállt területek katonai kormányzóját elfogták és kivégezték. Ugyanebben az évben a lázadók megtámadták Yuzhuót. Li Xikan Yuzhou kormányzóját elfogták és kivégezték. A Yuzhou Cui Ziban kínai csapatok parancsnoka fogságba esett. A következő évben a lázadók megtámadták Shoichuót és Daichuót. Nagy csata zajlott Xinchu közelében. A csata a kínai hadsereg teljes vereségével zárult. A kínaiak hatalmas veszteségeket szenvedtek és pánikban menekültek el 5000 katonát vesztve. Ezek akkori hatalmas veszteségek. 688. év. A lázadók meghódítják az ujgurokat, és új kaganátot hoznak létre. 693 év. Ilter is Kagan meghal. Testvére Kapagam Kagan trónra lép. Ugyanebben az évben es ide Juan Chent megölték a Turges elleni hadjáratban. Az év 696. Kapagam Kagan meghódítja Kidant és Kint. A Turgeshet meghódító es ide Juan Chen harcosai külön Turges Kagenet hoztak létre. Az év 701. Kuldeyn 16 éves parancsnok meghódította Dzungariát, meghódította Basmalt. 3. Kína egész északi része állandó háborúban elpusztult. A birodalom hatalmas veszteségeket szenvedett. A kínai tábornokoknak védekező háborúkat kellett folytatniuk. Ennek ellenére Kagan elrendelte csapatait, hogy folyamatosan változtassák meg székhelyük helyét. Kínában pucs történt. Megölik Wu császárnőt. A Tang dinasztia helyreáll. A 706. év. Mingshan tartományban Kuldaijin hatalmas kínai hadsereget pusztít el. A következő évben meghódítja Bairkát. 710. év.
QDYGYN meghódította a Jeniszei Kirgizet, Azovot, a Szogdiánusokat, a Mogut, a Tatabod, a Kidand, a Turgest és a Tobusoguzot. A jenisezi kirgiz és a közép-ázsiai kirgiz különféle népek. Jeniszei kirgiz kakasi. Az oroszok rosszul nevezték meg Kirgizisztánt. Nem értették a népeket, ezért az ázsiaiakat kirgizeknek hívták. Az év 711. Karluks és Azi fellázadtak a kaganata ellen. Az ujgurok, a Tataba és a Kidény csatlakoznak Kínához. Az év 714. Oguzes, Jenisei kirgiz és Beyirku fellázadt a kaganata ellen. Kagan kegyetlenséggel vádolja QDYN-t, és eltávolítja a parancsnokság alól. Valójában a kínaiak megvesztegették és a kaganata ellen fordították ezeket a népeket. Kagan maga kezdte elnyomni a felkeléseket. Csapatai vereséget szenvedtek, és Kagant megölték. Bászmilék Kínába küldik a Kagan fejét. Kagan tanácsadói megsértik az öröklési törvényt. Kagannak hirdetik Kapagan Kagan fiát. A törvény szerint az Aizin nemzetség idősebbjének Kaganná kell válnia. QDYGYN visszatér a háborúból a központba és megöli Kagant. A tanácsadókat a puccsal vádolták és kivégezték. Bilge Kagant, QDYGYN testvérét Kagannak nyilvánították. Akha Darkhantonyukuki tanácsadóvá válik. Kyuldaijin békét kínál Kínának. Hakanati újjáépítését tervezte. De a császár nem hajlandó. 300 ezer kínaiból és szövetségesből állított össze csapatokat. Kína összegyűjtötte a kaganate örök pusztításához szükséges csapatokat. 720. év. A kínai és a szövetséges erők folytatták támadásukat. Bászmilék voltak az elsők, akik megközelítették a Kagan központját. De senkit sem találtak. Visszavonultak Beijing megerősített városába. Ez Peking, Kína jelenlegi fővárosa. De a Kuldaijin csapatai már elfoglalták Beijingt. A basmilokat lesbe vetették és megsemmisítették. Ugyanebben az évben Kuldaijin legyőzte a kínai hadsereget Yuanqing parancsnoksága alatt. Ugyanebben az évben Kuldaijin legyőzte Kidant. A következő évben QDYGYN legyőzte az ujgurokat és a tatabátokat. Kína békét kért. A következő évben pedig békét kötöttek. QDYGYN meghódította a Jeniszei kirgizit, Azovot, Szogdiánusokat, Mogut, Izgilt, Turgeshet és Karlukot. És béke jött Gaganatba. Kína sejmet kezdett küldeni a Kagenebe. És a kereskedelmi útvonalak működni kezdtek. Az év 731. Kuldaijin meghal. Aztán Bilge Kagan meghal. YolodYGYN Bilge Kagan fia lép trónra. 5 éves kormányzás után hirtelen meghalt. Testvére Kutyuk trónra lép. Pucs Kaganedában. Yabgukut megöli Kagant, és Kagannak nevezi magát. Bászmilsz, Karluks és ujgurok nem ismerik el a Kagant. Lázadnak és megölik Yabgukutót. Az idősebbek Omisdingit emelik a trónra. Ozmis megkapta a már elpusztított Kaganátot. A császár felajánlotta Ozmisdinek, hogy népét Kínába telepítse át. És magas posztot ígértek neki. De Ozmis visszautasította. Hamarosan az ujgurok és bászmiliak legyőzték a kaganate csapatai maradványait.
Bászmilék Kínába küldik a kagán levágott fejét. Az idősebbek Bajn Dajjint emelik a trónra. Népe maradványainak kagánja lett. A 744 év. Wang Zongqi kínai parancsnok hadsereget gyűjtött az Aizing klán teljes elpusztítására. A Sahan-hegységben számos Aizing nemzetség családját elpusztította. Bai Mei nyugatra költözött. Nyugaton az ujgurok utolérték és megsemmisítették őket. Az ujgurok Kínába küldték a kagan fejét. A császár a Hulu palotában kezdett ünnepséget a győzelem tiszteletére. Az Aizing klán túlélőit Kínába hozták. De 10 évvel később fellázadtak Kína ellen. És teljesen meghaltak a Kínával folytatott háborúban. Ez már ennek a népnek volt a valódi vége. Az ujgurok, baszmilok, karluksok és kurikanok elkezdenek tönkretenni ennek a népnek az emlékeit és az írott nyelvét. A császár minden nemzetnek megparancsolta, hogy pusztítsa el az egész Aizing nemzetséget bárhol. Rövid idő alatt a Kína által elfogott népek közül sokan kínaivá váltak. De ezekkel az emberekkel nem sikerült. De az Aizing klán képviselői sokáig kagánok voltak a Nyugat-kaganate nagy területén. Ez a keleti kagenei Ajány nemzetség 200 éves történetének rövid időrendje 545 és 744 év között. Ennek a népnek néhány maradványa északra vándorolva maradhatott fenn, ahol nem voltak ellenségek. Északon található a szó köztársaság, ahol a szó nép lakik. Stanislav Petrovics Guscsány szinológus kutatása szerint ez teljes mértékben megfelel ennek a népnek a nevével, aki létrehozta a nagyilt. Kínai történelmi dokumentumok kutatásai szerint. A DNS genealógiai számítások szerint megtörtént Anatolij Alekszejevics Klesov professzor. A sakha számának meredek csökkenése. Az idő egybeesik az Ajány klán halálával. Ez azt mutatja, hogy sakha az Ajány klán. A rovásírás szövegei a szónyelven íródnak. A török jelentése helyi. Az Aina szó a legmagasabb unokáját jelenti. Ez a leggyakoribb név. Kagan azt jelenti, hogy idősebb. Koh a kezdeményező vagy szervező. Sok török rovásírás szövegét nem megfelelően fordítják le. Például Bájutyun Karatürk Sirov. A tudósok lefordítják a Butun, Türksz és Sirov népek unióját. Szónyelven pedig ez a törökök hatalmas földje. A kagánok nevét is szónyelven írják. Ilter is kagan a sok nyelven, kagan, aki részt vett a kaganátus újjáélesztésében. Magan kagan, fehér kagan. Hara YTYK kagan, kedves kagan. Mújó kagan, erős. Kapagan kagan, sűrű. Csoló kagan, kiváló harcos. Begó kagan, hajthatatlan. Jóló DYGYN, boldog DYGYN. Ulú kagan, híres kagan. Sunya kagan, óriás. Bilge kagan jósolja a jövőt. A nevekben sok a közös. Az oroszokat Juezhinek hívják. Juezhi fehér hunok, akik a kageneben voltak.